Tisztelt nézőközönség! Szeretném bejelenteni azt nektek, hogy van még egy meccsük, mert még sok más is ma este. A Team Liquid és a Cloud9 mérkőzése fog most megtörténni és bekövetkezni, és valaki hiányzott a székből. Azt nézted te is? Igen, de a kamera rajtunk van, szóval senki sem hiányzik a székből. Mi itt vagyunk, megint Pierce Jómagam és Darcik Békés Márton kollégám. Cseperről. Így van, közben Bolz az, aki nincsen a székében egyébként, közben ez is kiderült. És a Csepel az hogy kerül ide, azt nem tudom. Jól van, akkor ez hibátlan. Nem, Buci mutogatja, hogy Bolz annyira kicsi, hogy nem fér a kamerába, de nem erről van szó, hanem időközben egy kis dzsungeles összehasonlításnak lehetünk szemtanúi, hiszen Dardak és Rush is egy nagyon magabiztos dzsungeles, illetve a karakterválasztásaikig is, majdhogy nem megegyeznek, ugye? Rush az, aki egy kicsikét, hát hogy is mondjam, a megszokottabb dzsungelesekkel játszik, még Dardaknak azért van Rexája is, amivel mondjuk, hogy kevesebb sikere volt. Viszont attól függetlenül azt mondanám, hogy a hasonló stílus, a hasonló játékstílus az, ami miatt a két dzsungelesre nem biztos, hogy megéri tiltani, legalábbis, hogyha nem kék oldalon vagy. Márpedig kék oldalon a Liquid csapata van. Na most a Team Liquid tényleg minap folyamán nyert. Tehát valahol lehet, hogy érzik a bugit. A Cloud9 is nyert, aminek köszönhetően azért mindenki csapatnak van miért nyerniük. A Cloud9 azért szeretne nyerni, hogy a CLG elé kerüljessen második helyre, és pontosan biztosít, hasra kicsikét jobban a második helyét, de még az sem biztos, hogy biztos lesz. Ha! A Team Liquid pedig ugye szintén helyosztó meccsekért játszhat majd, de nekik is fontos a plusz egy pont egyértelműen, szóval semmit sem szabad úgymond félvára venniük, mert az, hogy tennap nyertek, az nem azt jelenti, hogy ma is fognak. Szóval lesz mire nézni, tény, hogy a jungle-ben nagy szerepkörök vannak, két brutálisan erős játékos, pontos ezért volt, hogy valamilyen statisztikai belelátásunk, ugye Rush-nak és Dardak játékának és statisztikáinak, de nem csak egyes film van ezen a játékon. Ebben a játékban, nem ebben a szurdokban, csak ki tudom mondani valahogy, hanem sok más is ugye az előző meccsen is láttuk azt, hogy megvolt a külső ösvény betolásának, a felsőtőnek betolásának a stratégiája, de nem mindenkit oldalon történt meg. Ugyanis volt zavargás a másik oldalon, így azért hár lassabban haladt, de nézzük, hogy mi az Isten szorokatiltás először? Hát az igen. Ugye? Az igen, aranyapám. Az agresszivitás jelképévé kezd válni a 6.5-ben ez a szoraka, ugyanúgy, ahogy Morgana is. Igen, Hype pedig ezekkel a támogató karakterekkel előszeretettel játszik. És úgy gondolom, hogy jó döntés őt kifókuszálni a tiltási fázisban. Ő az egyetlen, akit igazából tényleg ki tud tiltani a Team Liquid csapat, a két tiltás érkezik is ellene. Ezzel szemben a Cloud9 inkább a flexi tiltás, illetve a tradicionális tiltások jogával él. Az a Gangplank tiltás még egyelőre az, ami, hát mondjuk, hogy a megszokott a tiltások közé sorolható, viszont Bolz ellen ez is egy papírforma tiltás. Meg azért Jensen sem arról híres, hogy ne szeretne meglepetést okozni. A Corkinak nem fog örülni. Lesz neked meglepetés. A Corkinak nem fog örülni, hogy Jensen ez nem kerülhet Corki. Az Phoenix kezében lesz, vagy pedig Piglet, aki még megkaphatja. És nem Phoenix, hanem Phoenix. Lehet a Phoenix is. Phoenix-et szoktunk. Vagy a Phoenix madár. Hát vagy ez. De lehet, hogy azért lesz. A lényeg, hogy... Ezt akartam amúgy én is mondani, hogy nem érkezett azért tiltás, pedig a tegnapi nap folyamán megelőlegezték ezt Phoenix ellen. Piglet meg szereti a Corkit. Tehát még azért az sem biztos, hogy a Corkit azért hozták ki, hogy semmiképpen se legyen, úgymond ott Jensennél. Viszont ha Jensennél talán LeBlancot választana, akkor pedig Corki egész jó kontraválasz majd rá. Tegnap pedig ugye láthattunk egy bemelegítő mérkőzést a Cloud9 által, ahol Jensen LeBlancozott Corki ellen. Hát elég jó teljesítmény volt, azt kell, hogy mondjam. De egyébként az Echo Fox csapatával szemben tudták ezt megmutatni, imádom. És... Imádom, mikor Rush beválasztja a Lee Sin. Öcsém, esküszöm, amíg Lee Sin lesznek a mai napon, addig én fogok kasztolni, ez biztos. Már a második Lee Sin adják ide, hogy beszélhessek kicsikét róla. És ugye a felsősvéne, mi ugyanúgy keresik mind a két oldalon a megfelelő választ. Kíváncsi ez, hogy mikor jön bele majd az a fázis, amikor még a Lee Sin akár ösvényre is kihozzák, mert van olyan... Van olyan ösvény, van olyan karakter ellen, aki igazán jól működhet a Lee Sin közé, és de persze biztos, hogy Rush-nak a jungle fog érkezni majd. De ha már Lee Sin, akkor kell rá egy Monsoon, mondja ezt Matt, és csak Matt írásnak valahol majd. Viszont ugye a Wukong tiltás az nem történt meg, miért is történne meg, a választás még valószínűleg szintén nem fog megtörténni, de azért inkarnation megmutatja, hogy igenis azért neki van még vér a pucájában. Nem fette még fel a Team Liquid, sem a középső ösvényesét, sem a lövészét, hogyha ez szabad így, hiszen egyelőre
Korkiról nem tudjuk, hova érkezik, és a dzsungeles is egy nagy kérdőjel maradt, viszont ugye rás, hogy elhozza Lee Sin-t, hát jó, persze, hogy elhozza, miért ne hozna el, hát hátrányból is tudtak már vele nyerni egyébként. 50-60. Perc környékén egy elpusztíthatatlan tank Lee Sin az, amire más igazából nem képes. És beszéltünk arra, hogy Phoenix azírozhat, de nem akkor, ha Jensen lesz az, aki elhozza ezt a karaktert. Szomcsi fej. Hát ez nem túl kellemes. Elmondom őszintén, hogy Jensennek az eddigi játékstílusa ebben a szezonban, öcsém, ez legalább 50%-ot fejlődött. Nagyon durva az, amit Jensen megtesz, megmer, és folyamatosan lehet rá számítani, és hogyha ő hoz egy azírt, amit már keletről elkezdték mondani, hogy hú, ez tényleg jó, és be is hozzák itt a játékosok. Ouch. Szerintem kemény lesz ez a Jensen azír választása, viszont ugye Sneakyhez jön majd a Jin, az a Jin, amit először ő mer behozni Amerikában. Mm-hmm. Tehát Sneaky lehet, hogy lát az előző meccs, és kihívtam, majd én nem mutatom, hogy kell megcsinál a Fidel-t Jinnel játszani pontosan, ez is lehet, de egyértelmű az, hogy a trendy választás megint nagyon sokat fog segíteni. Az előző meccsen sem lehet kihagyni, hogy mit produkált vele. Megint csak Hakuho. És úgy fest, hogy maradni fog lövészként. Az a Corki Piglet kezei közé fog érkezni. Illetve Phoenix zedezni fog egy azírral szemben. Biztosan jó döntés ez, pláne az átalakítás után, amikor a katonák a falangsból már mögüled indulnak, tehát még van is időt bőven reagálni a halál jelére. Nem tudom. Az mondjuk biztos, hogy a játék korai szakaszában Zednek lehet nagyobb sebzése, és kevésbé büntethető köszönhetően az árnyéknak, illetve annak kihasználásának. Egy biztos, hogy Rex a legjobb választás Lee-nek. Ez egyszer Hodziher, baromira kikántra a Lee-nek összes játék lehetőséget. Ugye nem azt mondom, hogy legelejétől kezdve, de 8-10 perc is mondtak ezzel már rá, azért kicsit nehezebben fog produkálni a játékban, ha Rex ellen kell játszania. És a legelején említettem azt, hogy Piglet, ugye Kalista és Corki fan, így az ő kezében is teljesen jól mutat, és semmiképpen sem Jensen kezében lesz, szóval teljesen jó döntés volt ugye Pigletnek erre tenni a mancsát, és a Phoenix az egyére szerintem majdnem mindenki kíváncsi lesz, hogy milyen lesz. Mm-hmm. Megvan közben a Poppy válaszunk a felső ismét Trundle formájában, ezt az összecsapást már láttuk, tudjuk, hogy Trundle-nek kedvez. Ezért is egy korai sejmebb választás kellene fog majd a Team Liquidnek, és ezért is jó még egyszer visszatérve az a Rek'Sai választás, hiszen így nem csak egyetlen egy tankja lesz, legalábbis több, mint valószínű, hogy nem csak egy tankja lesz a Team Liquid csapatának, hanem hát egy parázs behemótos Rek'Sai lesz az valószínűleg, amit megfigyeltünk. Amikor Dardak legutóbb ezzel a karakterrel játszott, akkor ezt cselekedte meg. Nem nyerték meg a mérkőzést, sőt, igazából semmit nem tudott hozzátenni Dardak ahhoz a mérkőzéshez, bármilyen agresszív dzsungeles. Attól függetlenül viszont a két tank összességében jó válasz lehet Trundle-re. És akkor a sportszerű készfogás hamarosan jöhet majd a két csapat edzője között, és lassan tényleg a megrendelt szörpöt kérjük majd Darcynak, hogy ne szálljon ki drágámnak a torka. De! Team Liquid és Cloud9. Nagyon sok Cloud9 falunk van a környéken, aztán plusz egy, nem biztos, de mivel én mínusz egy, ezért legyen plusz egy, plusz kettő, Cloud9 nyert. Lényeg, ugye az, hogy a felső és én párossal megvan, ugye a Trundle Popinál is valahol majd, valamikor egyszer majd Trundle fog nyerni, ez szép és jó, de a jégosztopok, és ugye a Popi végső képességem majd nagyon sokat fog dönteni az aktuálisan a kialakított küzdemek során, meg a hadszínterek változásán, de nézzük meg, hogy mi fog konkrétan maga az idézők szurdokában történni! Pontosan! Köszönöm. Közben, hogy elindítod a mérkőzést, Phoenixnek égetése van egyébként azzal a Zeddel, ezzel szemben Jensennél egy pajzs figyelhető, meg nem pedig a megtisztulás, hiszen az ugye nem szedi le a halál jelét. Hát én úgy gondolom, hogy egy sejemövet azért már korán be fog vásárolni Jensen, vagy ha más nem, akkor egy zonya homokóráját. Ez a két tárgya az, ami nagyon csúnyán ki tudja zárni egy mérkőzésről Zedet. Közben be talál menni, a hanghullám. Be kell menni, rás! Oh. Ez nem az a mérkőzés. Ez meg nem ez a rás. Tehát azért azt hiszem van köztünk egy pár divízió különbség. Én bementem volna. Na jó, egy perc. Ugye még minél nem fog jönni, de táborok lassan majd fognak születni. Összfénycserét, azt látjuk, hogy most még nem biztos, hogy lesz. Mélységi őrszem azt tudja, hogy nem lesz. Nem lesz kirakva sehol sem. És a tornasor valamelyest látszódik, ha más nem, akkor őrszem formájában így látható minden egyes kedves úriembernek a bevándorlása az ellenfél dzsungelében, Jensen pedig eljárja a galambtáncot. Phoenix meg kineveti. De egyébként Zednek a nevetés az alapvetően is elég disrespect. Ez nagyon hiteles vagy. Köfi.
vidéki vagyok. Közben két darab kifárasztás van mind a két oldalt a támogató karaktereknél. Pedig alapvetően mindig elmondom, ha Janát látok, hogy mivel távolsági hős, mivel van neki egy pajzs, ami plusz fizikai sebzést okozhat majd. Így igazából az égetés is kifizetődő választás volna. Őrszemen rohanát, Matt is és Piglet is. Így a krúgokat vagy abba hagyja Bolz és Rush párosa, vagy gyorsan hozza el. Ő gyorsan hozza el, ugye Matt pedig tett egy kört, és még azért nem hátrál. Háj is anno ugyanezt csinálta azzal a bizonyos Janával, amikor lehetősége volt, de inkább visszafordult társa mellé. Mm-hmm. Nagyon gondolkodik, hogy jöjjön-e vagy ne. Mm-hmm. De nem jön végül. Visszamegy. Visszaténfereg. Őrszemet ugye még jelen pillanatban nem helyezett ki, mert nem is talán tudna jelen pillanatban, mert nincs még. Wow. Háj pedig oda megy szintén, azt mondja, hogy dühös, de ezzel sokat nem ér el, sőt. De hogy nem, figyelj. Igen. Hát mégsem. 62 arany, rádakhoz megy. Pontosan. Tehát ha igazából próbál idegesítő lenni, de annyira mégsem. A teleport már érkezik és a Liquid jó voltában felsősre Bolz. Ezek aztán problémák, jön Lulu szintén. El sem villant, nem semmi értelem lett volna. Nagyon szépen gyógyított Piglet, még abban a gyorsabb és ügyesebb is több életelő is lehessen majd a rajtaütésben, idézőjelben a torony alá menésnél. Ez egy magabiztos gyilkosság. Illetve ugye a torony sebzést így túl tudta élni, az semmiféleképpen sem utolsó. És a gyilkosságot is egyébként Piglet kapta meg, ami azon a korkén elég fájdalmas lehet. Bolz lassan reagál, viszont a teleportjával már érkezik az alsó ösvényre. Összességében a különbség az most az egyetlen egy gyilkosság a Liquid és a Cloud9 között, hiszen a teleportok kijöttek a felső ösvényesektől. Matt és Piglet gyógyított meg fárasztott, de az vissza fog jönni úgy gondolom a következő harcra. A villanásuk jelenlétével annyira talán nem büntethetőek. Az első torony pedig dől a mérkőzésen Team Liquid jó voltából. Lurlo az, aki gyarapodik a plusz arannyal ennek a toronynak az elhozatalából. És jól látható, hogy még jócskán próbálkozik a Cloud9 is az alsó ösvényen, de lassú ezen próbálkozásuk. És Phoenix pedig Józethez híven cibálja és tépkedi Jensen életelejét. Azért, ha a nasorfogára fog majd szerteni Jensen, vagy nem, teljesen mindegy, papírka lesz továbbra is. Tehát könnyen lesz majd büntethető, akár torony alá menésnél is. A pajzs hozása, hozzak visszafele menetel, az de gyönyörű szép Jensentől, dárda kapásból és arcon köpte példadásőben. Hát így vállon veregette, hogy te, de szép a hazatérésed, megmutatnád még egyszer? Sírom, az is fog történni. Csak, eközben Dardak ugye az ellenfél dzsungelében tudott tartózkodni, és azt tudta fosztogatni Lurlónak, pedig vissza kell egy kicsikét lépnie. Így megint csak nagy lemaradással tud az alsó ösvényre érkezni, ahol a fordított ösvénycsere kezdetét veszi majd. Ez a döntéshozatalbéli előny viszont kell is a Cloud9-nak, hiszen láthatod, a Team Liquid már jócskán előrébb jár megint csak. Jócskán Beza, ugye az egy-egy tanulmányzatés az persze megvolt, de ez még azért édes kevés. Az első gyilkosságból származó arany különbség az maradandó a Team Liquidnél, de a Cloud9-nak jelen pillanatban még azért van bőven vígan lehetőség, és szerintem a csapatküzdenek kialakításán is sok lehetőségük lesz majd. Ezért van például a Monsoon is majd a Metanél, hogy ezeket úgymond újra lehessen kezdeni majd valamikor megfelelő elfújással. Dőlni fog szintén egy-egy torony, ha minden igaz. Kérdés, hogy mennyire osztoznak ugye a pontos torony szerzési aranyon, de szerintem ez teljesen mindegy kell. Ez a bizonyos globális lóvé. Illetve megint csak a kulcsfontosságú mesterségeket láthatjuk, a két lövész közti különbség már megszokott. Ugye azért a pusztító tud érintése az fájó, pláne hogyha egy Jinx-ről beszélünk. És talán az egyetlen egy megkérdőjelezhető mesterség, kulcsfontosságú mesterség ez Phoenixnél van, ami ugye a villámfejedelm akarata, bár tény és valahogy a középső ismére, ha valaki nem ezzel érkezik, akkor nagyon csúnya lemaradásokkal kell, hogy küzdködjön, legalábbis a cserék folyamán. Egyelőre a második tornyokon dolgozik már, hát mindenki csapat csak bolzod, aki ezzel lassabban tud végezni, annyira lassan, hogy közben a Team Liquid már meg tudta tépázni a T2-es tornyot is az alsó isményen. És emellett Bolz 2-es szintű. Olyan, amit nagyon sok mindenki szeretne látni a bizonyítványába. De ettől függetlenül Jensen az, aki menekülik észre, hogy jön Dardok és Phoenix. Rush pedig szintén válaszolni, próbálj csinál a császárét a lagszgérezében. Phoenix még jön, és az a bizonyos popi érkezés volt, ami teljesen sorsdöntő volt Jensen számára. Hyperi még vissza tud jönni. Neki azért még ezekben a percben nem lesz törhetetlen akarata, szóval tovább vállalni és túlvállalni magát nem vállalhatja. Ez viszont már 1002, nem tudtam, hogy ebbe ki fog jönni valahogy, de kijöttem valahogy.
illetve az emberelőny az nem biztos, hogy megvolt a Team Liquidnél, de a gyorsabb érkezés az egyértelműen, és így pajzsal és villanással sem tudta magát ebben tartani Jensen. A hírnökre fordul a Team Liquid, de itt van Rush. Ha valaki el tudja ezt lopni, az Rush lehet. Hanghullám van, hanghullám megy. Hanghullám még mindig ott van, be kell menni, nem? Nem. De hogy nem kell menni, Rush, mutasd meg a világnak! Szinti boy. Na mindegy, megvan a hírnök és a Team Liquid oldalán. Visszajátszás. Ahogy a Jensen próbál menekülni még a katonái segítségével, majd utána Dardak gyönyörű szépen tudja kihasználni a metrót, és Lurlo is már ezen a ponton itt van, teleport nélkül, de villanással tudja falhoz vágni Jensen. Rush, illetve Hype pedig, hát láthatod, nagyjából egy fél perces lemaradás, nem annyi, nem. 10 másodperces. 10 beza. No de! 3-3 ellen a felső ösvényen, de a hírnök kiegészít, és a tök jó dolog tud lenni, és Dárna pedig mindenki kezdeményez, Rexai az jó lehet, Hype pedig villan, de a Minion majd pingetel a támadás elhozza, Dárna kezd meg túl is élni, kifárasztás Bolzon, kérem, mi az Isten történik, 7,5 percig két torony közé megy a Team Liquid. Ennél jobban én sem tudtam volna fogalmazni, a hírnök erősítésnek ez a maximális kihasználat, lássa meg kihasználtsága, 8 percnél 3000 arany az írtózatos. De ez összesen csak egy toronyban, illetve 4 gyilkosságban nyilvánul meg jelen pillanatban. Nem mondom, hogy vége a mérkőzésnek, ez nagyon korai szakasz a játéknak azért. Még nem is vége. Még Sticky még nem robbangatott sehol. Pontosan. Tehát még azért a felvonásokat nem húzta el nótában sem. Tehát igazából ezek még mindenki meg lesznek, ha küzdenek be. Ne is csak Sneakynek a farmjára nézzünk, hanem igazából Pigletére is, mert annak köszönhetően, hogy rengeteget bóklászik a Team Liquid teljes gárdája. Figyelj, igazából a saját ösvényeikről valamelyest kizárják magukat. Az első tárgya Phoenixnek, a visszajátszás után majd visszatérünk rá, hogy mi lesz. Kettős feldobás a villanásnak köszönhetően Dardak által. High későn villan, az alaptámadás már érkezik Piglettől. Dardak pedig nem hal meg a gyógyításnak köszönhetően, sőt, ennek köszönhetően mehet tovább is egyébként. Bolz pedig kevés életerővel és 4-es szinten összesen, vagy 3-ason igazából egy Trundle-el, hát lehetetlen volt, hogy megmeneküljön. Így igazából még rengeteg időre van szüksége a Cloud9-nak. Sőt, a tapasztalati pont hátrányuk majdhogy nem minden esvényen szembe tűnő. Te is kitérte arra, hogy Sneakynek a farmját kell nézni, neki igazából még a szintelőnye is megvan, még akár Piglettel szemben is, de ezt nem tudják még kihasználni. Ezt még nem. A játék utolsó szakaszában lesz, hogy az talán valahol felrólható előnek a Cloud9-nak, hogy jobb lesz a kezdeményezésük, és a tankosságuk is erősebb lesz, hogy a három szemében. De a másik oldalon levő Janna választás már nem egyszer volt, párbaj is Jannáért, hogy kihozhassa el Észak-Amerikában is, és én azt hiszem, hogy ez sorsdöntő lehet majd. A kéket pedig Matt viszi. De nem messzire vittünk. Hiszen igazából a sárkányra is fordul a Team Liquid 10. perc környékén. Ez egy viszonylag korai sárkány próbálkozás, de nem próbálkozás. Ez egy sárkány elhozatal kihasználva a rálátás előny, a célpont előny. Hiszen ha megnézzük, a kihezett őrszemek tekintetében, hát uralkodik a Team Liquid. Még a defenzív őrszemei is alig vannak jelen a Cloud9-nak. Felső ösvény környékén pedig nagyon fókusz van általuk. Fókusz, hát... így van. Meg lesz. Az a torony az jelen pillanatban hamarosan dőlni fog a középső ösvényen, nem azért, mert mint Phoenix vagy pedig Jensen beszereti dönteni, hanem ugye ha már a külső ösvények megvoltak a Team Liquid oldalára, sőt egy második szintű is, akkor most már nagyon érik egy középső ösvényes külső torony döntése, amire majd kérdés, hogy hogy fog válaszolni a Cloud9, jelen pillanatban egy jó hideg hordó víz kéne a Cloud9 játékosok fejére. Ezt gondolom nem egyedül mondom, hogy földjönek el. Megvan közben megint csak egy parázsbehemótos dzsungelesünk. Ugyanis Dardak ezen a mérkőzésen Rek'Sai-nak ezt vásárolta meg, ahogy ezt valamelyest próbáltuk is megjósolni, a kék erősítés pedig Phoenix fogja... A kék erősítés pedig Piglet fogja megkapni, hiszen Phoenixnek akkora szüksége azért nincsen rá talán, mint Pigletnek. De amire még kiszerettem volna térni az az, hogy... gyorsaság cipője van Metten, tehát ő igazából abszolút képes lesz bárkit lefutni, amíg ugye nem egy csatáról van szó, és ez egy Jannánál azért is nagyon hatásos, mert így amint kijön a csatából a csapattársai is megkapják a bónusz mozgási sebességet, illetve hát azért a bóklászása az neki is elég jelentős tud lenni. Egyértelműen, és ez a torony pedig most még nem fog dőlni, Mették pedig kergetnek egy részén, aki valószínűleg nem lesz túlságosan boldog, jön Háj valahogy segíteni. Lehet, hogy figyeltem, hogy a Dardok sújtotta el az ügyi farkasokat. Ami Rásnak biztos, hogy nem esett túlságosan kell, mert a Rás nem az a játékos, aki könnyen megbocsájt.
így ahhoz, hogy a következő rugás dárdokra fog majd landolni, hogy dögölj meg. De ettől függetlenül ugye Jensen a középső ésén, az alsó ésének kellett átjönnie védelmezni a tornyot. Itt a középső ésén továbbra is jön, a Team Liquid és Sneaky ezt a foszforomos sebzést sehogy sem fogja levédeni. Ajaj. És jön dárdák. A sújtás kijön Sneakyre, közben minden igaz is hol láttam, és menekülnie is kell villan, de jön a hátulra bizonyos Lulló, már másodjárat biztosít egy gyilkosságot, és persze Phoenix, akinek a sebzése megint csak kibírhatatlan, meghalt hát ugye Rush, és közben menekülni kell, mert szintén meghal, és Piglet is, eddig az a 3v3, mehet a Cloud9, Lulunak már nincs villanása, viszont Boz lefordul, nem kergeti tovább. Ejjjjj. Nagyon szerencsétlenül jött ki a torony menedzsment, a torony agresszivitás menedzsment a Team Liquid-től, hiszen igazából az utolsó lövést a Spiglet úgy kapta meg, hogy egyből gyógyítani és villannia kellett, bár Matt nem gyilkosságot ért a Cloud9 javára. Matakoztam és nem esett el. De a 3-3 az jó volt, amit mondtál egyébként. 2-2-es volt a csere, csak hát ez a Cloud9-nak egy kicsikét így összességében szomorú. Marad a 4000-es arany különbség és hi, bye. Nincs... Visszajátszás. Láthatod, hogy Matt még a csapatharc megkezdése előtt kapja a sebzést, de utána semmit nem tud igazából vele csinálni a Cloud9, hiszen ő a háttérben marad. Viszont erre a pontra már megérkezik Dardak, és Lurlo is talán ez a pontosabb. Sneaky egyből gyógyít és villan, de be tudja őt még fejezni. Lurlo fejbe dobja a pajzsal, Rush pedig, hát Phoenix egyvégyezi le. És láthatod, hogy amit visszaugrik Zed, Piglet kapja meg a toronyagrót, aki túlságosan messzire érkezett, így villanása és gyógyítása sem tudja őt életben tartani. Így meg is van a két gyilkossága a Cloud9-nak, illetve az egy gyilkossága, meg az egy öngyilkossága Matt-nek. Hát, szokás mondani, a támogató játékos beáldozza magát a csapatért, Matt szó szerint érette, és meg is azért, hogy biztosabbak lehessenek a játékukban. Na de, két torony előnye most a Team Liquidnek van. Ugye ezzel még azért párosul majdnem 5000 aranykülönbség, 13,5 percen, ami azért elég nagy különbségnek mondható, viszont Rush még nem tudott a játékban érvényesülni, ez a szemben viszont Dardak inkább, ő nagyon durván. Ugye a 6 gyilkosságban mind a 6-nál ott volt, két torony közé villan, felülti Boss, meg Hyde, mit tudom én, szóval Dardak ne annyira szórakozik, úgymond, neki kell ez a meccs. Hát igen, az a 6 gyilkosságból hát megpróbálom gyorsan átszámolni, de talán mindenki ötben tudott részt venni Phoenix kivételével, az azért elég sokat elárul. És Lurlo ezen kívül igazából mind a hatnál jelen is volt. Az első tárgyak ugye a 14. perc környékén már el is készülnek, köszönhetően az előnynek is nagy részt azért a Team Liquidnél. Így a Jomu szellemkardja ott van Phoenixen, a szóló gyilkosságokra tökéletes ez a tárgy. A varázslók cipőjével is rendelkezik már Piglet a háromság hatalma mellett. Így igazából a következő csapatharc, így hogy a 14. percnél járunk, ami valószínűleg egy csomagot is fog jelenteni a Liquidnek, egyértelműen neki fog kedvezni, hiszen a Cloud9 még csak fél tárgyakkal rendelkezik. Viszont van őrszem és jön Rush. A felső hármas nádasból fog majd lecsapni erre a bizonyos hírnökre szerintem. Dardak mellé ugye, hogy is mondjam, nem túl kellemes most már érkezni a DC-nél. Mert nem biztos, hogy lesz meg kifele utad. Úgy őszintén megvalva, az őrszemugrás meg tudja szakítani a Dardak nemes egyszerűséggel. És ez nem a kellemes dolgok közé sorolható. Viszont mi a külső ösvény, és a külső torrakak a közéső ösvénye még állnak. És ezen elgondolkoztam továbbra is, hogy a Team Liquid mikor fogja ezt valahogy bedönteni. Persze csak azért passzív tornya, de azt is be kell dönteni. Bedönti ez magát nem sokára. Rust viszont lehet büntetni a kék erősítés állapotalak közben. Jensennek kéne megkapni, de nem kapja meg, mert egy torpedó leroppantja a gólem arcát. Dardak, hát jól kalkulál. Jól lesi a prédát. Szép. Köszönöm. Ugyanis préda lesivel hozta el a Dardok. Ezt... De nem magyaráz meg, hát szép volt. Az állás 6-1. Akkor kezdem másod monatot. Sárkány lesz 5 másodperc múlva. Szeretem, amikor minden tisztán elmagyarázok valahogy, viszont Piglet az, aki dogi csomaggal érkezik és el is kezdi a sárkányt, mihez csak lehet, mert ugye a pajzsokkal fog majd segedelmezni Piglet magabiztos sárkány szedésében, és ugye emellé még Dardakra a sújtása az nem elhanyagolható, ami nem is biztos, hogy lesz a sárkány megöléséig, de hát minek is, amikor senki nincs a Cloud9-nál itt. Itt meg is van a plusz torony sebzése a Team Liquidnek, ami azért is nagyon jó, mert a háromság hatalma mellé Korki alapvetően is már elég erős lehet. Phoenix pedig azt csinálja, amit Zednek csinálnia kell, megáll a bokorba és várja, hogy valaki belenézzen, aztán azt hátba szúrja. Mondani akartam, hogy tudsz-e rosszabbat a Garenél, aki mindig a bokorban ül? Igen. Aha.
Phoenix egyen, amikor bokorban ül, az még kellemetlenebb egyértelműen. Bár Garen minden bokor megtalálható, ez tény és való, viszont Phoenix pedig azonnal meghúzza Ramas ezerre, és a császári falangsz úgymond mellé löki végül Phoenix-re, viszont Jensenre jön azon a dárdák. Majd rás, és Jensen még túl is éli? Hát ezt nem mondott komolyan! Jensen kijön, és Lulu pedig jön válaszolni még valahol. Dárdáknak még épessége élete van, és Phoenixnek is marad, de hogy Jensen mit hét túl? Na ezért jó a pajzs! Igen, viszont egy kicsikét, mintha ő is rácsodálkozott volna a saját kombójára, ami igazából odébb tessékelte azt az edet finish képében, de csak maga mellé tette összességében, amikor ugye az ugrásnak köszönhetően a phalanx ott volt a nyakában. Minden esetre nincsen újabb gyilkossága a Team Liquidnek, de az Vladnán sem tudott ebből semmit elhozni, sikeres a védelem. Sőt, sokkal több idézőképességet használt el a Cloudnál, mint a Team Liquidnek. Finish csak egy égetés nyomott el, illetve dárdák volt, aki még sietett valamelyest. Jensen megölésében, viszont Jensennek mindenek kiment. Szóval Jensen büntetése innentől kezdve megint csak megkezdődhet majd, mert nem tud mivel menekülni, sem pedig védeni magát még a pajzsával sem. Így azért mind Phoenix és mind állatnak szerintem a potenciális célpontja lesz majd Jensen. Pontosan, viszont a toronytörő Cloud9 Brigád szeretne egy újabb védelt. Na, pillanásra éppenséggel van, és rás jó célpontból eléd a hangkulám, sebzési tessék visszállni most még. Lee Sin az erős. Válaszolnak a homok katonák. De ember előnyben van a Cloud9 most, hogy a külső torony degradálásában, vagy pedig valahogy valamilyen szinten levő ostromlásában. Phoenix és Matt az, aki valahogy próbálja majd védeni és minionokat kaszabolni ugye ezzel a hadsereggel, de nem biztos, hogy sikeres lesz majd. Dárdák már nézi, hogy mikor mehet be. Nem! Hagyják dőlni a torgyot! Így már csak egy torony hátra a Cloud9-nek a Team Liquidhez képest. Hát egy torony, két sárkány, meg egy pár gyilkosság, így van. Tehát ez a gyilkosság szép, amit el tudott hozni Rush, ebből kapott is hát mindenki igazából támogatást a Cloud9 csapatából, de ez csak egy minimális szépítés volt. Phoenix pedig nem talál shurikenekkel. Sneakynek van villanása? Van, gyújtása van, de mindegy. Ez már bőven elég sebzés. Phoenixnek a harmadik gyilkossága. Sok minden lehetőséget van arra, hogy Sneakynek, hogy ne a véső képességet használó Zed mellett áldogáljon, hanem először mondjuk villanjon, de Sneaky szerintem ezt valahogy nem kalkulált össze most jól. Hibázi végül is, emberről van. Hát minimális rálátással, sőt, semmiféle rálátással rohant a felső ösvény felé a barna sorodúja mellett. Ez igazából egy tök ingyen gyilkosság odaadott a Phoenixnek, még ordibált is neki konkrétan, hogy gyere ide, öljél meg. És a gyógyítását is kinyomta, úgyhogy nem sikerült túlélni ezt az egészet, Phoenix pedig nem áldozott idézői képességet. Így összességében ez egy óriási nyeresség a Team Liquidnek. Mostanra már majdhogy nem 5000-es arany különbségről beszélhetünk a mérkőzésen, ami azért... Hát nem gondolom, hogy mindenkinek a típje lett volna, még mert elkezdődött ez a meccs. De ettől függetlenül valahogy kicsit rögösebb úton, de Sneaky feltalált a felső ösvére. Igazán ehhez meg kellett halnia, de egy kit farad mindenkivel be tud majd skatujázni a felső ösvére érkező minionokból. Janna pedig ugye a pajzsokkal pedig fenomenálisan segíti társait, akár sárkányszedésnél, akár kezdeményezésnél, akár pedig ugye a Phoenix védelmében. De még persze a menekülő Phoenixnek is jól lehet majd, amikor végső képességével befelé menetelni ölni akar, és persze még a Monsoon még nem volt annyira aktívan használva, de nem is volt a szüksége, mivel tudni tudnék igazából. Saján bevét be tudta fejezni Lullo közben jó a feldobás Dardakra, Dardaké pedig annyira nem. De megint csak az ember előny a Team Liquidnél van, sőt, talán még a hívás ellen is megmerem kockáztatni a feldobás megint csak jó bolzra. De az a kérdés, hogy kit akar a végső képességével büntetni, mert tényleges tankosság Dardaknál még nincs, neki az ellenállásai még egyelőre váratnak magukra, a Lurlo pedig le tudja szedni a végső képességét annak a trollnak. Összességében nincsen jó célpont erre a végső képességre. És ez is azért már megfigyelhető volt a korábbiakban, hogy lehet, hogy a troll az egy jó választás erre a pokira. De nem biztos, hogy nincsen reakció képessége a kicsi ordulnak. Dardak azért a bele-bele sétálása a torony belső range-jébe távolságában nem véletlen volt, hiszen azért neki baj és mindig volt mettő. Jó a végső képesség, bolza meg az égeti szintén, és Phoenix nem hátrál. A legtankosabbat fogja megölni az egyenlen. Dardak hozzá sem ér, csak egy pédelesével mondhatni. És még emellett a baromnal Short is elkezdi a Cloud9 kérlek, szóval ha már megölték a tanát, akkor ő meg ezt jön Piglit, foszforomba talál, neki még az illetősége van, és jön Matt szintén, mi pajzsal felruhász pedig Lulu szintén, és elhozza rás ezt a baromnal Short, de ember átrányban a Cloud9, lehet, hogy ez nem lesz Wurf, sőt, majdnem biztos, meghalt Alistar, meghalt Dardak, Jensen, hát hova szeretné menni galambabám, sehova, a rakéta meg talál, jön Lulu hátulról Jensennek, majdnem, hogy mindegy, még a császári falang szép. De most robbant le a vesélye. Még majdnem jó a baromba... Nem. Nem sokan múlott.
egyetlen egy emberem maradt még baronyázója Cloud9-nak, a hívás nem volt az, viszont a Monsoon az derékba törte minden egyes további próbálkozását a Cloud9-nak. Tehát lehet látni, hogy Hyde már fél életerő alatt tartózkodik, amikor aktiválódik a végső képesség után a villanása a Pigletre érkezik, vissza is tudja lökni, de semmi további kezdeményezés nem jön a Monsoonnak köszönhetően, ami össze-visszatöri a Cloud9 vonalait. Rás pedig már tudja, hogy innen menekülni kell, mert mindenki meg fog halni. Villan még Matt is, hogy Jensen-t helyben lehessen tartani, majd utána az utolsó rakéta az, ami hihetetlenül gyönyörű lesz egyébként. Vajon, amikor egy Jensen meg lesz szakítva, és nem volt lehetősége menekülni, így beállt, hogy na gyertek, na mi van? Három oldalról, de persze nem sokáig élt. Na mindegy, de azért szép volt. 11-2, és ez most már nem 5000, hanem 6000 arany különbség. A TVP javára elhozzák a harmadik sárkányt, és valószínűleg megint nem fog erőjönni semmilyen Cloud9. Már ez a hogy is jöhet, amikor az őrszemeik éppen, hogy elérik valahogy a pályának a felét, sőt még igazából az sem, főleg a déli részen, ezen a kis őrszemen kívül, amit most speciál a TVP nem szed ki. És ugyanák is megvan, tehát igazából map control teljes mértékben a Team Liquid kezében van innenstől kezdve, úgyhogy baronosan nincsen, még lehetőség sincs arra, hogy hú, lepjük meg őket, hozzuk el. Apropó meglepetés, Piglet még egyelőre nem használta ki a csomagot, és most, hogy hazatér, úgy tűnik, hogy nem is fogja ezt erőltetni, hiszen az óriási előny az gyönyörű, szép és jó a Cloud9-nal szemben, de eldobni ezt, azt nem volna tanácsos. Egy baron erősítés még mindig egy percig elérhető a Russian, ugye? Ez kihasználja, hogy mennyire tudja, az igazi kérdés? Menekülni próbál, eddig még sikeres a hangulán pedig mellé Rástól. Hát valójában nem sok esélye volt eltalálni azt a gyorsan futó szellemkardos Phoenixet, de a próbálkozásnak ki kellett mennie, és persze, hogy teljesen mellé ment a hanghullám. Várható volt, viszont... Készül megint csak a lehető legidegesítőbb Zed, akin ugye Sterak is volt legutóbb, Titan Hydra is volt legutóbb, tehát elpusztíthatatlanul tankos Zed, aki viszont ketté nyisszant bárkit, és vagy bármit. Jaurio Mökle már ott is van rajta. Kellemetem. Nagyon kellemetlen, főleg, hogy Phoenix ugye tárgyakkal is fényévek előrébb jár bárkinél, szinte a 4-0-1-es statisztikának köszönhetően. Fény, hogy Piglet talán valószínűleg kicsikivel többen rendelkezik a 4 támadásra köszönhetően, de ő halt egyszer kevesebb ugye a farmja is egyértelműen Phoenixnél, de még egy toronnyal beljebb az igazsághoz a Team Liquid, ami továbbra is növeli, és csak folyamatosan csak nő. Soha sem csökken ez a bizonyos különbség. Kettő között, hogy arany van a két csapatnál, és nézzek a Baron Powerplay-t. Tarci, mondd te hangosan ki. Minusz 3000. Sneakynek pedig villannia kell a saját tornya alól. Ó, Rás pedig villan, csak a végső képesség nem ment ki mindeközben, hogy a Phoenixre. Mind a kettő mit? Nem, csak ha? Phoenix villan. Ő futott el. Akkor én valamit nagyon rosszul néztem ki, viszont Bolzad, aki bajban lehet, éppenséggel nem halni meg Sneakynek a gyógyításának hála. De ettől függet inhibitor még van. Jön Hai, jön Jensen. Hát igazából jön át már, ha jól látod, akkor Rás is, és Phoenix is. Előbb-utóbb be fognak társulni, viszont Phoenixnek nincsen végső képessége, sem pedig villanása, szóval eléggé keveset tud vállalni, úgymond majd az érkező Zed. Nagyon nézze a lehetőséget, Rás neki még épessége, végső képessége van, ha kell jönni, de látja a Team Liquid, hogy jön. 1, 2, 3, ezt már Piglet-en fogja, és kijön a Monsoon, közben Rás pedig bejönne a végső képessége, pedig kivégy, és nem a legjobb, de elrepül két ember, papírnak hála. Hai pedig meghal, Phoenix megállíthatatlan. Jensen pedig kilök mindenkit a császári falangszal, de ez kevés lehetne. Kettős gyilkosság Phoenixtől, az égetés viszi el végül azért, és ember előnyben, ráadásul kettősben a Team Liquid csapat, a sújtás, lassítás, Sneakynek pluszban, hát innen menekülni lehetetlen, Jinnek nincs mivel, ha már a villanása kiment. 3-0-ás ere, Inhibitor biztos, hogy meg lesz alsó hangon. Középső ösvény pedig még akár toronyra is fordulhat. De mikor van egy dárdalod, aki full tankban nyomja az egészet, akkor azért van lehetőség, hogy egy-két toronysed és megenni úgymond teljesen feleslegesen, plusz a Janna pajzsát sohasem felejtsük el, mert az aztán mindig véd egy kis plusz életerőből vissza. A hanghullám nem. Más szerintem nem lehet sem kiíget. Hát arra ugyan, akkor azt mondja, bocs. Visszajátszás. Ahol ugye megint csak Dardak az, aki iszonyatosan tankosan tudja távol tartani a Cloud9 játékosokat. De az első felvonás, mert a második is Medved, a többi igazából nem ér célba. Piglet is ugrik meg, az átcsúszó Lurlo is el tudja kapni a negyedik felvonást. Két ember tud hazadobni egyébként még Lurlo, tehát az ember hátránya a Cloud9-nál már megfigyelhető. Az égetés pedig már ott van ezen a ponton Jensen-en is. Rush pajzsa sem tudja őt megvédeni. Íme kettő gyilkos. Phoenix és Bolz játéka.
De ettől függetlenül ugye ebből halál még nincsen. De azért azt valljuk be, hogy még jó, hogy nem ebben senki. Rás az, aki menekülni kényszerül a felütés Jildárdától, és még az őrszemugrás szintén jó villanása van, ha kell. Jensen mögé bújik, és Pigletnek nem elég az alaptámarása. Így túl éli Rás, de azt nem mondom, hogy túl sok életerő. Jensen visszább lép, viszont High beragad. Valószínűleg ő a csapatért meg fog halni, bár villanása van. Elmegy, és Piglet közben hátul játsza az orosz mesterlövészt. Fenomenális High felrobban konkrétan, hiába villant el, meghalt. Nem tudom, igazából még ki is ment rá, úgy az alaptámadás, hogy pont lejárt róla a törhetetlen akarat és a villanás utána érkezett, ez igazából nála már nem az első ilyen megmozdulás volna. Viszont 15-2-es gyilkossági állás elég magabiztos előny a Team Liquidnél. Nem is gondolom egyébként, hogy a negyedik sárkányra igényt kell tartaniuk, mert nem vagyok benne biztos, hogy tart addig a mérkőzés. Egy perc múlva jön ugyanis ez a sárkány erősítés, de nézd meg addig az egyik bedöntött indítóra válaszol a Cloud9-en a felső ösvényen, és mindjárt lesz még egy az alsó. Igen, és ugye finisztek képessége lassan elérhető lesz, megint be fog menni majd mélyre. Stickynek nincsen semmije. Igazából az alaptámadás egy kívül jelen pillanatban, és nem tud menekülni, valaki rácoppan konkrétan. Mattnek a monszúnya elérhető. Túlvállalhatja meg a Team Liquidben, lesz még mencsvár. Jön két minion. Képességgel ugye tényleg egy hajszál tartja össze az alsó ösvény inhibitorját védő tornyát. De ugye lassan van, akinek válaszolják el a felső ösvényen, ezt meg fogják várni. Onnantól kezdve pedig betolják egészen lacházaik ezt az alsó ösvény tornyát, majd inhibitorját. Talán pedig lassan már el fog fogyni a bázis a Cloud9 feneke alól, kérem szépen. Bicsörök kakas ülő itt Jensennek. Nagyon kevés ez az életerő a tornyon, de a középső ösvényen Phoenix még mindig megy tovább. Rás az egyetlen, aki meg tudja őt állítani, nem véletlen tartózkodik ő egyébként ott a közelben. Felső ösvényen viszont nincs reakció a Cloud9-tól, és ebben a pillanatban... Egyszerre ketten, ez baj, kommunikációs problémák azok vannak egyértelmű, és elkezdik az önök üzemet, háj, de ez még nem lesz elég. Lulu bejön a toronyért, nem, meg lesz állítva, kifárasztása jön, közben még Phoenix, jó a császári phalanx, majd a Poppy végső képesség. Három embert lepít fel a viharba, volt pedig menekülni most már, és lassan kezdődés, ez H is elhal, Jensen is meghalt, 3v5-ben kell valahogy a két Nexus tornyát védenie a Cloud9-nak, ugye felső ösvényen meg is éppenséggel lassan túl sok minion nem lesz, ami fog érkezni, az alsóról most érnek föl, egyértelműen, Balls Rush és Sneaky, van végső képesség, Sneaky is Rush van, és van még egy lehetőség, kérdés, hogy meg lesz-e oldva, vagy nem, végre pedig úgy válaszol hátulról, hogy nézd meg, az összes többi embernek nincs élete, a Pigleten semmilyen maximum fókusz, élete. Maximum életerő, hozzá se érne konkrétan, lehet még egy felvonás! Nem elég a sebzés, kérem szépen, Sneaky! Nagyon jól tudják ezt a négy lövedéket is továbbadni egymásnak a Liquid játékosok. Mindenki villog konkrétan, Piglet pedig még mindig max életerőn, de őt tekintsük megint külön csapatnak. Szóval mindenki villog, és mégis meg tudják osztani a sebzést egymás között, High pedig megakadályozza a hazatérését Lulu-nak, hát ebből sem fognak túlságosan sokat elhozni a Cloud9 játékosok. Visszajegyzés során pedig látjuk, hogy három emberes a kezdeményezés, de megint a monszun az, ami Jensent visszalöki a kezdőre, onnan viszont nincsen további menekülési lehetősége. A fal pedig úgy jön ki, hogy Lulu még át tud menni mögötte, így falhoz tudja őt vágni. Szerintem kezdve pedig az ember hátrányból egyértelmű volt, hogy a Cloud9 borzasztóan rosszul fog kijönni. High-nak pedig miután lejár az akarata. Ez még egy kis ugye fogocskázás itt persze lesz, de teljesen mindegy. Az a kommunikáció, hogy fogom majd látni, nem játszok addig vissza, hogy milyen szinten, szépen, sorban előszörjünk a pokepofont. Sneakynek a végső képesség, aztán te, aztán gyere, te is kóstold meg, aztán pedig hello. De igazából Sneakynek semmilyen lehetőség nem volt úgymond egy potyagyilkosságot elhoznia ebből a menekülésből. Viszont ezressel megint csak nőtt az előnye a Team Liquidnek, ugye még egy toronnyal bejebb, még egy inhibitorral bejebb, bár a felső most újra született, igazából lehetőség van Rás pedig. Azért ilyen hankulálat mellé lőni a Rásnak, nem, ez most neki valamiért nem jön össze, Rás, én megértelek. Viszont baranasos szer a Team Liquid, hankulál most talált, az aranyíkra nem túlságosan nehéz valljuk be, mert nekem is sikerülne. Jön a Sneaky végső képesség, majd telepor ugyanúgy bolsta, viszont ki fog támadni és ki is támad a Team Liquid? Nem kell baranasor, csak a próbálkozás bolsz, pedig lement teleportra és hát srácok, mindjárt jövök, várjatok, van egy kerülő utam, mert lezárták jelen pillanatban a körutat. Alistar még meghal egy nullás csere így összességében, és bolsz most jön, na találta meg Janát, akinek monszúnya már ugyan nincsen, viszont Phoenix is menekülhet még nyugodtan előrébb, de inkább támadni akar, Jensen is villantotja. Villantotja. Pontosan kellett neki, viszont Sneaky, hát ez nem... nem a te életed. És ez ötödik halál lesz Sneakynek most már. Sőt, mindenki másnak is már lassan. Igen.
sokat haltak a Cloud9 játékosok, de azért valljuk be őszintén remekül tud rotálni a team, és minden lehetőséget megragadnak a gyilkolásra. Például a baronnasor gyilkolására is. Na várj, az Jensen még azért fog jönni, és Bolt szintén válaszolni akar. A baronnasor sikerült megállítani, ez félig sikeres. De ugye Piglet 9-1-7-es, nincs egy gyilkosság, na Jensen. Rush az egész becsenet is semmit nem csinált, valljuk őszintén, nem tudott hol mit csinálni, de még a baromas a lopásra benevezhet. Pajzsát gyűjti Rurló, így valahogy még éli. Phoenix viszont, ha jön Rushra válaszolni, akkor Rush nem fog tudni a baronasorra lopás kezdeményezni. Jó a rugás még Phoenix-tel, Rush, menjünk baronra, Rush, próbál! Na mindegy. Elhozza a baronasor, a Team Liquid. Illetve... És még Phoenix megy Rushra. Ez aztán a kellemetlen visszapofon, vagy csicskapofon. Ettől függetlenül ugye Rust, ami mindig az életért fut, de lesz klónja hamarosan Phoenixnek. Rust elengedik, valljuk be ezt így őszintén. Nem tudta utolérni a holtak vértje miatt, és kicsikét mókás volt, hogy Phoenix fut, gyere, pörgök, nem tudlak megölni. Hány viszont szintén tud még egyelőre futni, megint törhetetlen az akarata, de amikor rátekintünk, mindig ez van, hogy fut törhetetlen akarata, következő pillanatban meg összecsuklik anélkül, viszont megint egy invitorra tud fordulni a Team Liquid, és most van baron erősítésük is, a második bedöntött invitor a középsősnél már látható. A hánynak nincsen akarata, szóval csak a kombó, aztán pedig vissza, nincs mese, Phoenix kap egy PK-t, pofont, de nem messzúságosan elég is, megint jó a Poppy végső képesség két emberre, Hájra és Bolzra. Jensen a homokkatonával valahol próbál ütni, de csak tankot ér. Piglet még mindig maximális életerőn, Bolz visszaállít és nem hal meg, de ő a legutolsó Nexus Torony szintén, és megint egy monszun, megment mindenkit, azért halott, Piglet megint öl, dől már lassan minden, konkrétan Nexus marad már csak, és még hátra mondjam, kisebb vagy a buli, Lulu válaszolni próbál, Zed végső képesség ki, be, és ki, de Nexusra játszák a meccset, Team Liquid nyert. Azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon meggyőző teljesítménnyel egyébként. Amit Matt azzal Jannával leművelt, az páratlan. Tehát az, hogy Jensennek semmiféle hozzászólása nem volt az egész mérkőzéshez, az valami ilyetetlen, mert a Monsunt egyből kapta az arcába, amint megmozdultak a katonái, az remek reakcióképesség. Hát nem csak a Team Liquid-től, de inkább Matt-től. Illetve azon kívül Dardáknak is folyamatos volt a fókusza, a sebzés hordozókat ki tudta iktatni a mérkőzésből, és most, hogy Morgana tiltó listán volt, az alapvetően immobilis Jint el lehetett kapni, mert nem volt rá fekete pajzs, amivel igazából meg tudott szabadulni a feldobástól, vagy bármi egyébtől egyébként. És így összességében összetört a Cloud9-nek a kompozíciója, vagy inkább mondanám azt, hogy támadható volt. Szóval ez a két csapat volt igazából a egymáshoz a legközelebbi pontokban, mondhatni. Tehát ez a statisztik alapján a legsorsdöntőbb érkőzés talán kettőjük között, mondhatni, az aktuális mai meccseken. Tehát ők voltak úgymond erőviszonyban a legközelebb egymáshoz. Na de ettől függetlenül ugye a Team Liquid csapata mégiscsak lentebb volt a tabellán, és nekik is sikerült kicsit fejjel mozdulni, jelen pillanatban a negyedik helyre. De hát még van azért hátra három meccsünk, és semmi sem lehet biztosan kijelenteni. A TSM és Energy-nek a játéka is nagyon sok fő nem múlni. Ők két különböző ellenfelet kapnak egyértelműen, nem egymásra játszanak. Nagyon érdekesen alakul most még a tabella. A TSM Energy mérkőzés ugye az egymás ellen fog történni. Ők konkrétan a helyért játszanak. Most akkor TSM jobban meglóg Energy-vel szemben, vagy pedig az Energy fog úgymond felkapaszkodni a TSM-re, tök minden, mert akkor is még vége, kettőjük párbajának. Nagyon fontos meccsek lesznek én szerintem még mai nap folyamán, és csak kettőn vagyunk túl, és még minden hátra van. Lehet lövöldözni nagyjából kiföl egy-kettő, biztosan nem lesz, de valljuk be őszintén, hogy ez a meccs olyan volt, hogy papírforma alapján a Cloud9-nak kellett volna nyerni ezen a mérkőzésen, magabiztosan, ezzel pedig még sok mindennél csalászolott volna, mondjuk a második helyért. De így nem fog. Valószínűleg nem fog. Elég valószínűleg nem fog. De még ezt is meglátjuk persze a mai nap folyamán. Utolsó gondolatként pedig általam legalábbis én azt mondani, hogy az, hogy milyen frontvonal épült föl Rek'Sai, Poppy, és persze a nagygázának a Monsoon, Piglet szerintem egyszer nem volt fél életerőn se. Szerinted, Darcy? Hát egyszerűen elég... meghalt. Ja, az nem számít. Féletelről instant likvidálták. Nem volt féletelő. Ja, tényleg. Akkor jó. Köszönjük a szót.
Üdvözlünk minden kedves nézőt! Hát itt is vagyunk a második mérkőzést követően, amely nem annyira papírforma szerint alakult, én úgy gondolom, sőt, ez a mai nap egyelőre talán a kevésbé esélyes csapatoknak tud kedvezni, legalábbis az alapszakaszban nyújtott eddigi teljesítmények alapján. Na de, kedves Buci, mint szakkommentátor társam, én magam Thanatos vagyok. Kérlek, próbáljuk egy picikét összefoglalni ezt a mostani mérkőzést. Például nagyon kíváncsi vagyok a véleményedre Zeddel kapcsolatban, vagy inkább Jensen az írja. Nem tudom, hogy melyiket lenne érdemes kiemelni. Én pont a választási és tiltási fázisban gondolkodtam el azon, hogy egyrészt ugye kiment a három tiltás a Cloud9-tól, nem érkezett Azir tiltás Phoenixre, így azon gondolkodtam, hogy nem lesz-e valahol gyengébb teljesítmény, vagy legalábbis valami olyan hátülütő, hogy rá kényszerítik Jensent egy olyan választásra, ami nem feltétlen az ő leghíresebb, vagy a legjobban kedvelt karaktere. Eddig Jensen nagyon sok lövészt hozott a középső ösvényre, ugye egyrészt a Varus-szal, illetve ugye Oriannát játszott, tehát hogy teljesen más stílusban játszott, és most én picit úgy éreztem, és ez manapság egyébként nem csak a Cloud9, nagyon sok olyan csapatnál fontos jelenség, hogy ki milyen hőst hozhat el, mennyire kell a csapathoz, mennyire kell a kompozícióhoz mérten játszania, ugyanis például a Fnaticnél Febiven az, akinek bizonyos esetekben fel kell áldoznia a saját hősbázisát, és azt mondani, hogy inkább a csapatnak kedvező, vagy egy ellenválasztás. Jelen esetben én úgy gondolom, hogy a Cloud9-nál Jensen azzal, hogy el kellett hozni Phoenix elől azért, mert természetesen az első választás ugye Korki volt, és az teljesen érthető, de nem nagyon lehetett végig ott hagyni, én úgy gondolom, Shurima császárát, hogy Phoenix véletlenül elhozza, és addig verje azt a kaviatúrát, ameddig egy laza négyszeres gyilkosságot nem hozzá. Tehát, hogy... Ami viszont szerintem nagyon sokat elárul erről a párharcról, hogy a hatodik percben már egy szóló gyilkossággal Phoenix összecsomagolta azért. Tehát egyértelműen Phoenix nem csak a Zedet jól tudta kezelni, hanem még ugye azért ellen is hihetetlen jól tudott játszani, ugye pont ezért a makrója, a hős mechanikája nagyon ügyes volt Phoenixnek, és hát megindult kérem tisztelettel piszok hamar Zed is, meg hát a többiek is, az egész csapat olyan összeállítással rendelkezett, hogy Phoenixnek és Piglet-nek ott volt a terep. Abszolút, ott volt egyrészt a terep, másrészt annyira elkezdtek el távolodni a Cloud9-tól, nem csak aranyban, gyilkosságukban, tornyokban, folyamatosan, igazából mindenben, ha lehet ezt így mondani, hogy nem tudott reagálni erre olyan szinten a Cloud9, hogy nézzük meg, nem tudott vásárolni Jensen egy Rylai kristálybotját, ami azért nál azért nem rossz, hogyha ott van a folyamatos lassítása a homokkatonákon, ugye ki kell építeni hamarabb egy Zonya homokórát, köszönhetően, hogy ott van egy Zedünk, ott van még bőven egy olyan korkisebzés, amitől azért bármennyire is nem középsősményes, ugyanúgy a lövészkorkiba is rengeteg sebzés lesz. Többet sebzett, mint igazából bárki ezen a mérkőzésen amúgy a Piglet korki, tehát Piglet megint meg tudta mutatni, hogy mennyire császár a lövész pozíciónak, de itt amúgy ki szeretném emelni Bolznak a tárgyválasztási taktikáját, amely szerintem nem fizetődött ki, és nem csak azért, mert elbukta a Cloud9 a mérkőzést. Tehát, hogy vett magának... Ő volt megbüntetve a legkorábbi esettől kezdve, tehát, hogy a legkorábbi... Abszolút. Viszont, hogy vett magának egy titánhidrát, ami tudjuk jó, hogy jó sebzés, jó takarítási képesség, viszont az életerőből kifolyólag ad neked még bónusz sebzést, tehát, hogy alapvetően az életerő még jól jön neked. Na már most vett egy ékesztőt, amit mindig érdemes venni Trandőre, de az nem ad életerőt. És majd ott volt Zed például, meg ráadásul még Korki is, így egyértelműen egy tüskevértet választott következő tárnak. Ugye a titánhidra egyáltalán nem lett kihasználva, volt rengeteg sok páncélzata, de láthattuk a végén is egy baronnasor, nem tudom pontosan mit csináltott Bolz, megállította a baronnasor, de egyedül négy ember ellen, eléggé troll volt. Mindegy, nem ért túlságosan sokat, el is tudott fogyni, csak páncélzatban, ha nincs mellette megfelelő életerő, nem tudsz megélni. Viszont érkezzenek... Viszont így viszont a CLG-nek, tehát a következő, pontosabban a negyedik meccsen a CLG Dignitasnál a CLG-nek nagyon nagy esélye van arra, hogy egy győzelemmel bebiztosítja a helyét a második helyen. Meglátjuk, még azért rengeteg sok
végkimenetel lehetséges. Ha a Team Impulse megveri az Immortals-t, akkor csökken a lehetséges mérkőzések száma, de valljuk be őszintén, erre kicsi az esély. Láttunk már Karon Varjút, elemzőasszalal érkezünk mindjárt. Szünet után tartsatok velünk továbbra is. Sziasztok!